Oh, fucking suck, yeah! Oh, nagyobb király a buli, nagyobb király! Nincs jegyem, de lesz jegyem! Yes, yes, yes! Ja! Kornél, mondjál valamit bele! Csá! Mizu! Fosszám! Oh, Chester movie! 1, 3! Mondjál valamit, Balázs Laci, mondjál valamit! Ó, jó van már! Benne lesz a Pasternák, harmadik Port 3! Jó van, harmadik év. Nem fog látszani semmi sötétre. Nem! Én látszok, én vagyok zárójában a Törös Káposzta, de amúgy nem én vagyok, mert mindig a tesóm írom meg a Facebookra, vágod. Tudom, neked nincsen Facebookon. Nekem nincs Facebookom, de ne az arromat, hogy te kurva! Hát de az a lényeg! Az a lényeg, akkor rohadjál meg, te fasz! De csak ordibáljál, mert szerintem nem lehet a... Csak ordibáljak, csak ordibálok! Csak ordibálj! Ordibálni fogok, Nem hívtam fel. Mondtam, hogy felvettem. Mit még egyszer mondd el? Vágjuk fel, vegyük fel Katinkát a Chester movie-ba, azt akkor bele photoshopoljuk Szendreit, ahogy Tasz kinyalja, oké? Okay? Yes, don't, couldn't, can't. De hallod? No, I don't fuss, fuck you, bazzak a faszit. I don't fuss, Katinka is a big dick, okay? Big cock. Emma. Várjál, még elmondom azt is, hogy van Tube 8-on olyan kategória, hogy amatőr, van gay, van símél, van ebony, van... várjál, még milyen kategória van a Tube 8-on? Hallod? De még van... Anál is van, geci, beszart. Van anál kategória. De még, várjál, még milyen kategória? Oké? Mert tudja benne, hogy Mariska! És én ezt hogy nem? Várj, mondjál valamit te is. Még itt. Mondjál. I don't! Te mondjál valamit a kamerába. Úgy csinálsz, szarság. Szia Lilla! Jaj, szia Lilla! Szia Lilla! Figyelj, én úgy hívlak, hogy Széd. Tudom, hogy Száid vagy, de én Szédnek hívlak. Olyan kár, hogy nem jöttél, basszus. Olyan kár, hogy nem jöttél, mert amúgy most csalt meg a csávója, és az a par, hogy egy csávóval csalt meg. Eléggé kínos a dolog, de amúgy leszoptam, de zárójelben mondom. Nagyon nem szoptam, hanem Lenkei volt, mert Lenkei egy büdös buzi. Lenkei büdös buzi, ezt leszopta, vágod? De most mit magyarázol, hogy Lenkei engem szopott? Az, hogy Lenkei leszopott téged, Csobán, ne tagad, mert Lenkei egy buzi. Tudom, ezt nem is tagadom. Látod, Lenkei buzi. Most ott voltunk a medbe, mindenkinek volt valami nője, és Lenkeinek mi volt? A jégeres pohár. Igen. A jégeres pohár volt, a jégeres pohárra kult, érted? Vágod? Feldugsa segélybe, ne is mondd, ott voltam, bementem a WC-be, akkor leszopott egy csávót. Tudod, hogy ki szopott? A kidobót, geci. Mesélték. Ja, mesélték, nagyon crazy volt, crazy man volt, öcsém. Voltam egyszer Korfun, egy ilyen akvaparkban, az volt az egyik csúcsnak, crazy, geci. Úgy beszartam be, azt bevertem a nagy lábujjamon a körmömet, geci. Vágod? A nagy lábujjam, bevertem a körmömet. Lábiat állatban vettek, Jó? Az ember, az állam is jó, de az orrom a lényeg. Az orr a lényeg. Na, figyelj! És visszadom a szót Csobánnak, Szellő István, jó, az bemondja neked a reggeli híreket. Nem, bocs, az esti. Szia! Mi van? Na jó? This was the Pasternak movie part 3!